Naplemente előtti órákban érdemes kijönni erre a lesre. Az öme az éppen a napnyugta idejébe fog majd bejönni, 20-15 perc. Egy része a hátunk fogul fog jönni, a nap felől, de az öme az a Sándorfalván túli kukoriszánsokról fog érkezni, és hát a fő tömeg erre a lecsapolásra fog bejönni. Mindig az első madarak érkezése a legizgalmasabb, hogy hol szállnak le, mert a többiek őket fogják követni. És ilyenkor minden részletük látszik, látszanak a fiatalok, akik barnás tónusúak, meg az öreg madarak. A madárfotózás az egy elég magányos műfaj. Ezt annak idején saját tapasztalatunk tudjuk, hogy a 2-nél több ember már tömeg. Az ember, amikor fotózik, akkor az ideje jelentős része azzal történik, hogy kifigyelje, megtapasztalja, és utána újra elő tudja állítani azt a helyzetet, azt a jelenetet, amit szeretne megörökíteni. De azt csak úgy tudja az ember, hogy mit akar fényképezni, hogy előtte már látta. Az olyan természetfotó vagy jó fotó nem nagyon születik manapság már, amit az ember lekapja a nyakából a gépet, megnyomja a gombot és kész van. Folyamatosan jönnek be. Most már legalább 1000 daru beült. 20-30 évvel ezelőtt jóval kevesebb madár volt még, akkor már az is eseményszámban ment, amikor 3-5 ezer daru éjszakázott itt a Fehér-tavon. Viszont jóval vadabbak voltak kint, a szántóföldeken is nagyon nehéz volt a közelükbe kerülni. Számtalan kísérletet tettük, ez nekünk óriási kihívás volt. Emlékszem a napra, amikor a Hortobágyon először bejött elénk, tehát azt hittük, hogy álmodunk, amikor bóbiskolás közben kinéztünk a lessátorból, és ott volt előttünk 25 méterre egy család, és ott ivott, fürdött előttünk a vízben, a puszta közepében. Fényképezőgép az nagyon kicsi gyerekkorom óta volt a közelemben meg a kezemben, tehát alsó tagozatban én már elkezdtem fotózni, és egy szerencsés véletlen folytán került a kezembe Tildi Zoltánnak a természetfényképezés könyve, és utána kapcsolódtam be az amatőr fotós mozgalomba, és akkor, amikor már kezdtek hosszabbodni az objektíveim, és nem 135-ös, hanem már 200-as teleobjektívvel tudtam fényképezni, vagy 300-as teleobjektívvel, akkor már nem volt kérdés. Kedvenc szórakozásom volt az állatok viselkedésének az előzetes tanulmányozásra a Brémnek a régi könyvei. Ez az a holdfázis, ami olyan magasságban van, ami előtt jó eséllyel elhúzhatnak a behúzó darvak, és ki kell jól exponálni, tehát még van kék ég. Na, most a libák fognak bemenni elé. Látjátok? Hát igen. Kis szerencsével ilyenkor elhúz előtte néhány darab, és ilyen alkalom minden őszi vonuláskor van 2, 3 vagy 5 nap, amikor jó a hold, és még itt vannak a darvak. Tűrni kell a sikertelenséget, mert a kudarcálóság a természetfotós barátja. Ha nincs madár, akkor a következő napon vagy a jövő évben lehet megint kapaszkodni a téma után. Jó időben jó helyen legyél. Mert ugye ennyire egyszerű a fényképezés, hogy a megfelelő időben megfelelő helyeken lenni, a megfelelő optikával és a megfelelő időben megnyomni az exponáló gombot. Csak hát ebből nem mindig jön össze minden egyszerű. A madarászatot középiskolás koromban kezdtem. Amikor ide kerültem Szegedre, ennek része volt abban a Molnár Gyulának is, mert még egyetemistaként az ő madarász táboraiban alakult ki egy ilyen életre szóló barátság, vagy a Novák Lacival. Természethez való közelítésnek az elsődleges eszköze nem is a fényképezőgép, hanem a távcső, meg a terepen való kintlét. Tehát csak azt tudjuk jól lefényképezni, amit valamilyen szinten megismerünk. Igazából csak egy keret a fényképezőgép, tehát amivel leszűkítünk arra, ami a téma. Tehát ez egy eszköz, ez nagyon szubjektív, hogy te mire emeled, és még azon belül is, hogy hol helyezed el a témát, annak minden jelentősége van, ugyanúgy, mint a zenei hangsúlyoknak, vagy az írásjeleknek. Igazán azokat a fotókat, amikről mi ismertek váltunk, a Laci, a Novák László, mint szerzőtársam, hogy én azt mind filmre forgattuk. Hihetetlen mennyiségű kép készül, de nem készült több jó kép, mint akkor, amikor analóg eszközökkel dolgoztunk. Jó természetfotó az újszerű, technikailag tökéletes, és lehetőleg nem megismételhető. Soha ennyi jó természetfotós nem volt Magyarországon, és valószínűleg egyre több lesz.